Sziasztok! Ebben a videóban ezt az okosórát fogom megmutatni. Néhány napja már használom folyamatosan munkához is, meg mindenhez, meg amint láthatjátok, most az is kiderült, hogy tényleg vízálló, ahogy a gyár állítja. Ebben a videóban megnézzük részletesen, hogy mit tud, meg hogy milyen minőségű. Ez a Kospet Tank T3 Ultra. This is a true story. Happened to some friends of mine on New Year's Eve. I got bust. Első körben megmutatom a dobozt. Itt van benne az órának a helye kiképezve, és akkor ezen kívül pedig mindjárt mutatom, hogy az alapcsomaghoz mi jár. Eleve egy ilyen kis védőfóliában érkezik az óra, hogy szállítás során ne tudjon megkarcolódni. Van hozzá egy ilyen kis tasakban egy ilyen karcáló üvegfólia, azzal együtt, hogy magának az órának Gorilla Glass 3-as az üvege, tehát elvileg nem karcolódik, de én azért alapból rátettem ezt az üvegfóliát még hozzá azért, mert ezt szerintem a legelején célszerű, amíg még teljesen tiszta az üveg, akkor ráteszed, akkor ugye nem kerül alá kosz. Meg van hozzá egy ilyen mágneses töltő, amibe így szépen beleilleszkedik az órának az alja, így belecuppanik, és bármilyen töltőfejbe, vagy bármilyen USB csatlakozóba bedugva tölti az órát, néhány óra alatt felnyomja. Meg van még a csomagban egy ilyen, hát elég rövid kis használati útmutató, de arra pont elég, hogy üzembe helyezd az órát, meg az alapfunkciókat beállítsd, és egyébként a netről meg van digitális használati útmutató letölthető, ami ennél sokkal részletesebb, de valójában nekem ennél több nem kellett, mert teljesen adja magát tulajdonképpen a kezelése, és ebben található az a QR kód is, amivel le lehet tölteni a telefonra az órának az alkalmazását, és abban az alkalmazásban lehet utána nagyon sok mindent beállítani, tehát az alkalmazáson keresztül lehet a beállításokat ráfrissíteni az órára. Amit így először észrevesz, megfigyel az ember, az nyilván az, hogy hogyan néz ki ez az óra. A leírás szerint az órának a tokja meg a koronája rozsdamentes acélból van, létezik belőle ez a feketére színezett, meg létezik belőle színezetlen ilyen acélszínű változat. Igazság szerint én egy picit tartottam tőle, hogy a képeken, a netes fotókon nagyon szuperül néz ki, de majd megkapva és így igazából kézbe véve csalódás lesz, de egyáltalán nem így van. Teljesen rendben van. Amikor az öcsémnek, akinek egyébként egy Garmin okosórája van, néhány nappal ezelőtt mutattam, és így a kezébe adtam, akkor így tágra nyílt szemmel nézett, hogy hát honnan a fenéből szereztem én a legdrágább Garmint magamnak. Hát ez nem az, de igazság szerint tényleg hasonlít egy kicsit, meg még így kézbevéve is hozza azt a minőségérzetet, amit én elvárok egy ilyen terméktől, amit az ember egész nap nyomkod, megnézeget. 81 g, ami hát soknak is tűnhet, meg egyébként ez az 5 centis átmérő is viszonylag nagy, de tulajdonképpen az én csuklómon se extrém, pedig nekem egy elég vékony csuklóm van, de teljesen elfogadható, és nézd meg, süt a nap, és még ebben a napsütésben is teljesen jól látható a kijelző, olyan nagy a maximális fényereje, hogy ez bőségesen elég, hogyha bent van az ember a lakásban, akkor a maximális fényerő egyenesen vakító. Egyedül az a bajom vele egyébként a kijelzővel, mert nézd meg, a felbontása is nagyon-nagyon jó. Ez egy 1,4 colos kijelző és 460x460 pixel. Ez tényleg nagyon, egyszerűen nem is látszanak a pixelek annyira kicsik, tehát ez meglepően jó a kijelző is. Annyi bajom van vele, hogy a fényerőt az nem tudja automatikusan állítani, tehát nem szabályozza magától attól függően, hogy milyen a környezeti fény, hanem gombnyomással lehet, de valójában baromi egyszerűen megcsinálható, ugyanis itt lehúzva a gyors gombok között itt van a fényerő állító gomb, és vagy hát ilyen kis ikon, és ezzel itt 4 vagy 5
erősségben állítható a fényesség. A kijelzőnek a képe, hát érintőképernyős természetesen, és a kijelzőnek az óralap tulajdonképpen az rengetegféle van. A telefonos alkalmazásból lehet letölteni egy csomófélét, illetve ott még ilyen saját óralapot is lehet csinálni, mindjárt mutatok egyet. Ez például rendesen egy fotóból készült, és tehát gyakorlatilag szinte olyan minőségű, mint a telefonnak a kijelzője, teljesen jól látható rajta a fotó, és akkor így hosszan nyomva tartva lehet a különböző óralapok között váltogatni. Itt a hátulján meglátod, hogy érzékelők is vannak, mivel a funkciói közé tartozik az is ennek az órának, hogy több mint 170 sportot tud, és ennek megfelelően ahhoz, hogy ezeket tényleg a sportolás közben monitorozni is tudja az egészségi állapotot, ezért pulzust tud mérni. Na és akkor nézzük meg egy kicsit a menüjét, hogy miket tud. Egyébként baromi sok mindent tud. Van először, hogyha lefelé húzva van egy ilyen gyors menüje, ahol egyrészt oda ugye bármit te magad a teljes menükínálatból beállíthatsz, hogy melyik funkciók legyenek a gyors menüben. Egyébként 4 gombja van, az egyik a back, amivel ugye visszafelé lehet lépni, és akkor ide a gyors menübe te azokat a funkciókat beállíthatod, amiket leggyakrabban akarsz használni. Aztán a másik, ez a tevékenység menü, vagy nem tudom ezt pontosan hogy hívja, a lényeg, hogy itt az aznapi lépésszámot, megtett kilométert, elégetett kalóriát mutatja. Itt tud időjárás adatokat is mutatni, ezeket is a telefonos alkalmazásból szinkronizálja magának. Van a zenelejátszója is. Sajnos az órán nem lehet zenéket tárolni, viszont a telefonon tárolt zenéket tudja lejátszani, és egészen normális egyébként a hangminősége is, saját beépített hangszórója van, egészen elfogadható, és akkor itt egy csomó minden adatot meg lehet jeleníteni. Aztán itt van balra húzva, itt van a teljes menü, itt az összes funkciót minden el lehet érni. Hát igazából rengeteg mindent van, ezeket így részletesen nem mennék, de például az iránytű az is érdekes, és teljesen jól működik, és jól mutat. Ez is egy hasznos funkció lehet kirándulás esetén. Van barometrikus, tehát légnyomás alapú magasságmérés is benne. Hát ez nem teljesen pontos, hiszen a légnyomás nem csak a tengerszint feletti magasságtól függ, de azért hozzávetőlegesen egy nem olyan rossz érték. Az értesítéseket is meg tudja jeleníteni, hiszen beállíthatod a telefonos alkalmazásban, hogy milyen értesítéseket szeretnél kapni, lehet az SMS-ekről, a Messenger üzenetekről, az e-mailekről értesítést kérni, stopper órát is tud, lehet magadnak ilyen ébresztő órát is beállítani, számológépet is tud, egy ilyen viszonylag egyszerű számológép, de teljesen jól működik. Akkor például tud a telefon, tudja egy ilyen távirányítóként a telefonnak a kameráját vezérelni, és így lehet távolról fényképezni. Van zseblámpa funkció, amikor ugye teljes fényerővel fehéren világít a kijelző, hát nem túl erős, de arra, hogy otthon megtaláld az ajtózárat, arra jó lehet. Meg még egy nagyon sok minden van, tehát most ezben nem akarok végigmenni. Ami meg még érdekes, hogy telefonálni is lehet vele, természetesen ebbe a készülékben nincsen SIM-kártya, hanem ekkor is az alkalmazáson keresztül a mobiltelefont használja, de valójában magáról az óráról lehet hívást kezdeményezni, ide a névjegyzékbe el is lehet menteni kontaktokat. Na és ahogy mondtam, érintő kijelzős, viszont van 4 gombja is, amivel lehet például a menüben lépkedni, tehát hogyha belépsz ide a menübe, akkor az egyik gombbal lefelé, a másik gombbal pedig felfelé lehet lépkedni a menüben, és van egy select, tehát kiválasztás gomb, illetve van egy visszalépés gomb, úgyhogy tulajdonképpen akár így érintős módon, vagy akár a gombokkal is lehet kezelni, és
A szíja pedig szilikonból van, gyárilag egy ilyen szilikonszíjat adnak hozzá, ami ahhoz elég puha, hogy kényelmes legyen. Egyébként meg nyilvánvaló, hogy nem bírja annyi ideig, mint mondjuk egy rozsdamentes acélszíj, de hogyha most 1-2 év alatt tönkre is megy, néhány ezer forintért lehet hozzá beszerezni szabvány 22 mm szélességű a szíjbefogatása, úgyhogy gyakorlatilag bármelyen szíjjel fel lehet szerelni, de egyébként teljesen jó minőségűnek érződik maga a szíj is. Gyárilag azt írják, hogy 10 nap fölött lehet az egy töltéssel a működési ideje, hogyha keveset nyomkodja az ember, hogyha sokat használja, akkor is 6-8 nap. Én 2,5 nappal ezelőtt töltöttem, és most 79%-ot mutat. Tehát igazából ez valóban a 6-8 nap az bőven reális lehet, ami azért szerintem nem rossz egy ilyen nagy kijelzős, nagy fényerejű okos órától. Ennek a típusnak van még egy testvérmodellje, ez a T3, ez kerek, viszont van egy M3 nevezetű testvére, azt is annak is a linkjét beteszem a videó leírásába, az ilyen téglalap alakú, szögletesebb maga az óratok, nagyon hasonló szinte mindenben, minden tulajdonsága szinte ugyanaz, csak a kijelzője egy picit másmilyen alakúak. Van akinek, hogyha valakinek jobban tetszik a szögletes kijelző, akkor igazából tudja azt választani. Ez lehet, hogy egy picit célszerűbb, tehát az ilyen okos funkcióknak, az üzeneteknek például a megjelenítése az egy szögletes kijelzőn egy picit nagyobb méretben tudnak megjelenni, de nekem viszont egyébként, mint óra, ez a kerek kiképzés jobban tetszik. Szerintem ennek jobb a dizájnja. Ezt a telefonos alkalmazásba be lehet állítani, hogy milyen üzeneteket szeretnél fogadni az órán, Messenger, SMS, e-mail, és akkor ezeket meg is jeleníti szövegesen, nem a teljes szöveget, hanem az első néhány mondatot. Hogyha kép van benne, akkor azt nem jeleníti meg, csak kiírja, hogy valaki képet küldött, és egyébként természetesen a telefonhívásokat is jelzi, sőt, a telefonhívást akár a telefon a zsebedből való elővétele nélkül fel is tudod venni magán az órán, és akkor az órának a hangszórójából fogod hallani a beszélőt, és te megbeszélhetsz az órához, mert mikrofon is van benne, úgyhogy kicsit olyan, mint Knight Rider, amikor a kittet hívja. Van, aki szerint nem hasznos ez a funkció, de szerintem nem rossz, egyfajta kihangosítóként lehet használni. Például az autóban kézben tartott mobiltelefonnal ugyan nem szabad telefonálni, de azt semmilyen jogszabály nem mondja, hogy a csuklódon lévő órával nem szabad telefonálni, hiszen akkor tulajdonképpen ettől még tudod használni a kezedet, és nem akadályoz a vezetésben. Tehát például ilyen módon kihangosítóként szerintem ez a funkció éppenséggel nem haszontalan. Egy alkalmazás van hozzá, amit le lehet tölteni az App Store-ból is, illetve iOS-hez is van ugyanez az alkalmazás. Itt alapban a lépésszámlálás, pulzusmérés, meg mindenféle adatokat lehet megtekinteni. A következő oldalon a sportok, egyébként több mint 170 sportot tud, és abból többet elvileg automatikusan felismer, hogyha beállítod, hogy automatikus felismerés legyen, és akkor elkezded csinálni, akkor felismeri, hogy te mondjuk futsz. És akkor ezeket a mozgásokat rögzíteni is lehet, tehát magában az órában van GPS, és ebből a futás sebességét, meg az útvonalat is tudja rögzíteni, meg folyamatosan monitorozni. Valamelyik nap a feleségemmel tettünk egy kis sétát, és az itt látszik is. Nekem amúgy sokkal jobb lenne, hogyha emellett még azt is tudná, hogy nem csak a saját maga az óra által rögzített útvonalat jelenítené meg, hanem lehetne mondjuk például a Locus Mapban, ami egy ilyen túraútvonal tervező alkalmazás, megtervezett GPX formában elmentett útvonal tervet rá lehetne tölteni. Nekem volt már olyan TomTom órám,
ami ezt tudta. Ez sajnos ezt a fajta előre megtervezett útvonal befogadását és aztán az óra kijelzőjén való megjelenítését nem tudja. De hozzáteszem, hogy ezt ebben az árkategóriában szerintem semmilyen óra nem tudja, hanem ennek a jóval több, minimum 2-3-szorosáért vannak már olyan órák, amik így képesek megjeleníteni, úgyhogy tulajdonképpen végül is ez nem feltétlenül elvárható tőle. A készülék kezeléseit is itt lehet elvégezni, tehát itt is lehet akár a fényerőt is állítani, azt beállítani, hogy egy érintés után mennyi ideig legyen kivilágosodva a kijelző, nekem most 10 másodpercre van állítva. Be lehet állítani, hogy milyen fajta üzeneteket jelenítsen meg, be lehet állítani, hogy a hívásokra emlékeztessene, később is küldjön róla esetleg még egy emlékeztető üzenetet, meg még egy csomó mindent be lehet állítani, sőt itt az óralappiac, úgynevezett óralappiacon, itt rengeteg óralap közül lehet választani. Egy csomó kategóriában van egy csomóféle, és most megmutatom, most egy kategóriára rákattintottam, és akkor itt a kategórián belül van rengeteg, amiből lehet választani, és akkor ezt így az alkalmazással rá lehet szinkronizálni az órára. Szerintem ebből azért mindenki megtalálja a saját ízlésének valót, vagy ha nem, akkor meg még ráadásul itt saját fotóból is lehet óralap hátteret csinálni ebben az alkalmazásban. Na mehet, na, elindultunk futni a kotyákkal mindketten, úgyhogy most meg tudom azt is nézni, megmutatni, hogy a futás közben mennyire pontosan méri a GPS-szel a tempót például, mert a Gabinak a karján meg egy Garmin óra van, és azzal össze fogjuk tudni hasonlítani. Addig azonban, amíg ez kiderül, elmondom, hogy elvileg egyébként ez az óra, ez ilyen mindenálló, mert valami 15 féle military grade, tehát az amerikai hadsereg sztenderdjei szerint mért tulajdonsága van az ütésállóságtól kezdve, a fagyállóság, vízállóság, mit tudom én, tehát elvileg ilyen bombabiztos, mindent kibíró. Most nyilván egyébként emiatt nem fogom kalapács alá tenni, hogy ez kiderüljön, de a gyártó ezt állítja. Gyerünk Totó! Na, itt féltávnál vagyunk, erről tudom, hogy milyen távol van otthonról, mert ide már sokszor elfutottunk, és ez az óra is pont annyit mutat, úgyhogy a GPS elég pontos, meg a tempót is meglehetősen pontosan méri a Gabi órájához képest is, meg az én beépített sebességmérésemhez képest is, úgyhogy ilyen szempontból is tulajdonképpen sportoláshoz is tök jó. Nem olyan kicsi, de valójában nem olyan dögnehéz, hogy ne lehessen benne akár kényelmesen futni is. És így közben folyamatosan egy képernyőn mutatja a pulzust, a tempót, a megtett távot, meg az összes eltelt időt, és futás közben ráadásul így reagál a vízszintes helyzetbe hozásra, és akkor kivilágosodik a képernyő. Nem is kell hozzá gombot nyomni, mert van benne ilyen érzékelő. Egyébként ezt a normál viselés közben is be lehet így állítani, hogy így csukló felemelésre kivilágosodjon. Én nem tudom, ezen a kamerán mennyire fog látszani, de megpróbálom megmutatni így a képernyőt, így egyszerre látszik rajta minden adat. Ja, és egyébként ennek az óra családnak van még két testvére. Ugye ez a T3 Ultra, meg az M3 Ultra, amikről eddig beszéltem. Viszont van T3 és M3 az Ultra nélkül. Tulajdonképpen azok valamivel olcsóbbak, egy 7-8 ezer forinttal, és abban különböznek, hogy azokban nincsen GPS. Én nem hiszem, hogy emiatt érdemes lenne ezt a pár ezer forintot megspórolni, mert azért a sportolásnál is egy sokkal pontosabb tempó, meg távolságkövetést tesz lehetővé, hogyha van az órában GPS, meg egyébként is az útvonal rögzítést ugye máshogy nem is tudja.
Egyébként meg ugye csak a lépésszámlálás az, ami a táv megtételébe segítene, de hát az messze nem olyan pontos, úgyhogy szerintem ha már 40 000-et kiadsz, akkor már 47-et is érdemes, hogy legyen benne GPS. Na gyerünk! És akkor a végére egy értékelést, hogy egyáltalán mit gondolok én erről a tapasztalataim alapján. Ahogy láthattátok, a fizikai minőségre, összeszerelésre, meg a dizájnra szerintem nagyon rendben van, nekem tetszik, meg teljesen jó a minőségérzete, igazából a funkciókínálata is meglehetősen széles. Számomra nem ez a tökéletes okosóra, de igazából csak azért, amit említettem is, hogy nem lehet rátölteni elmentett GPX térképfájlokat, és azt nem tudja megjeleníteni. Lehet, hogy egy picit jobb lenne, hogyha androidos lenne az órán futó operációs rendszer, hogy lehessen rá androidos alkalmazásokat rátölteni, de az a helyzet, hogy azok az órák, amik ezeket a funkciókat tudják, amit én most itt plusz igényként felsoroltam, azok ennek az órának, ennek az árának a többszörösébe kerülnek, tehát ettől az 50 000 forint alatti áru órától egyszerűen ezek nem elvárhatók, tehát ezek nem jogos igények a részemről. Azzal együtt viszont, hogy ezért az árért, amit funkciókínálatban nyújt, meg minőségben, a kijelző minőségében, magának az óratoknak, meg a színnek a minőségében, az szerintem nagyon jó, úgyhogy én örömmel fogom a jövőben használni ezt az órát. A linkjét, ahol a technikai adatokat meg tudjátok nézni, meg közvetlenül a gyártótól ott meg is lehet venni, azt berakom a videónak a leírásába, hogyha sikerült ebben a videóban hasznos dolgokat mondanom és mutatnom a számotokra, akkor szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!